Szóval, megvettem a Samsung Galaxy Z Fold 8-at, hogy teszteljem a jövő iPhone-ját. A mai videót az Apollo termékek támogatták, hogy szeretnél kábelt, töltőt, tartót vagy bármit, akkor csekkold az Apollo termékeket a videó leírásában található linkkel. Köztük a 240 wattos 2 méteres töltőkábel, vagy a 65 wattos töltő, ami beépített kábellel rendelkezik. Apollo termékek a videó leírásában most. Ez az a telefon, ami körülbelül ugyanaz a dimenzió, mint ami az új iPhone Ultra lesz. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy a Samsung mit rakott össze itt számunkra, és szeretném mindenféleképpen összehasonlítani majd ezt a készüléket az iPhone Ultrával. Úgyhogy megvettem, megnézzük, hogy a Samsung mit tartogat, kicsit Apple szemmel átnézzük ezt az egészet, és egy ilyen első kicsomagolás, és majd természetesen lesz róla egy ilyen hosszabb teszt bemutató is. Az érdekessége ennek a telefonnak az olyan dimenzióban érkezett, mint mondjuk egy útlevél, amit lehetett hallani már az iPhone Ultráról is. De most hogyan lehetséges az, hogy már most azt mondják az emberek, hogy a Galaxy Z Fold 8 másolja az iPhone Ultrát úgy, hogy az még meg sem jelent? A kijelzőt az Apple-nek általában a Samsung gyártja. Tehát pontosan tudja a Samsung, hogy milyen méretű kijelzőt rendel az Apple tőle, és így tudja azt, hogy milyen lesz az új iPhone. Ezért előbb kidobták ezt a telefont. De nagyon-nagyon kíváncsiak erre a kis telefonra, úgyhogy bontsuk ki, nézzük meg, hogy mit kell tudni a Samsung Galaxy Z Fold 8-ról egy Apple felhasználó szemszögéből. Tehát amit tudni kell, hogy ez a telefon kívül 5,5 szolos, a belső kijelzője pedig 7,5 szolos, 7,7 szolos, nem is tudom pontosan, 7,6 szolos dinamikus OLED-ről van szó. Úgyhogy szépen kinyitjuk és megnézzük ezt a kis csodácskát. Kicsomagolási élmény az eléggé prémium. Maga a doboz, mi van itt a dobozba? Itt van mindenfajta kiegészítő benne, ahogy látjátok. Maga a készülék, ezt ide rakom egy kicsit félre, és a dobozban a papírmunka fölül van, ami érdekes, nem bontottam még ki soha Samsung terméket távol áll tőlem, azonban nehéz időket élünk, nézzük meg, hogy a konkurencia mit csinál. És itt van benne egy C-to-C kábel, egy SIM-kártya kilökő cucc, illetve a papírmunka, ahogy látjátok, jótállási kártyával és minden egyéb mással. Semmi más nincsen a dobozba, úgyhogy ezt szépen félre is rakjuk, kábellel együtt, és íme a telefon. Wow! Nagyon vékony. Nagyon-nagyon vékony. Ez a telefon kinyitva 4,5 mm-es, amíg összehajtva azt hiszem 9,5-9,6 mm lehet. És hát a kamerák azok nagyon sasolnak egy iPhone 6 kameráira. 2 darab kamerát kapunk. Itt oldalt van egy bekapcsoló gomb, egy hangerő fel- és legomb. Ebben a bekapcsoló gombban van egy új lenyomatolvasó. Alul van egy USB-C, illetve egy kis mikrofon, illetve itt van a hangszóró, illetve még egy mikrofon. A tetején mikrofon, SIM-kártyatálca és egy hangszóró. Elég érdekes, amikor nyitva van, akkor csak bal oldalon van hangszóró, jobb oldalon nincsen hangszóró. Ez lehetséges, hogy majd videólejátszás közben zavarni fog, hogy csak bal oldalról jönnek a hangok. Mindenesetre maga a méret, azt szerintem teljesen rendben van, egy kézzel meg lehet fogni, akár így is meg lehet fogni, de bár nem fognád, így inkább olyan kis e-reader-re sasol, és ez a 250 GB-os verzió, a szürke, vagy hát fekete verzió, grafit szürke verzió, úgyhogy szépen le is húzzuk ezt. Oké, nagyon szép. Nagyon szép. És hogyha én ezt össze akarom csukni, nagyon tetszik. Nagyon tetszik a méret, meg kell, hogy mondjam nektek, eléggé jó pofa. Teljes mértékben elfér a kezembe, ideális méret, akár gépelni. Most abszolút első benyomást láttok tőlem,
Nem láttam még a boltban sem, tapiztam meg ezeket a telefonokat, úgyhogy a csukás az teljes mértékben rendben van. Ha kinyitom, akkor nem marad meg. Tehát nem tudom csak félig kinyitni, de maga a méret az szerintem zseniális. És hogyha összecsukom, egyáltalán nem vastag a telefon. Jó, a kamerasziliketet azt ne nézzétek, de egyáltalán nem érzem vastagnak ezt a telefont. Sőt, hogyha összehasonlítom egy iPhone 17-tel, most leveszem a különleges Apple Pie-tokot, erről majd a jövőben többet fogtok hallani, és összehasonlítom egy iPhone-nal, akkor azt kell, hogy mondjam, nem sokkal vastagabb. Sőt, talán nincs is különbség vastagságban. Nagyon durva. Összecsukva olyan ez a Samsung Galaxy Z Fold 8, mint egy iPhone 17 Pro Max. Hogyha a súlyát megnézünk egy iPhone-t, az iPhone 17 Pro Maxot rárakom, az 244 g. Hogyha rárakjuk a Samsung Galaxy Z Fold 8-at, az 207 g. Tehát jóval könnyebb, mint egy iPhone 17 Pro Max, és ahogy látjátok, jóval nagyobb képernyőt is kapunk, mint egy iPhone 17 Pro Max. Szignifikánsan nagyobb képernyőt kapunk. Az, hogy van benne már most egy ilyen hajlítási nyom, ez látszik, de annyira nem vészes. Nézzük meg a külső kijelzőt. De szép. És szépen kapcsoljuk be a telefont. Nem kapcsol be. Lehet, hogy nincsen feltöltve. Bocsánat, nem vagyok hozzászokva ehhez az iPhone-oknál, de fel van töltve. Kapcsol, tessék, Samsung Galaxy Secured by Knox. És ha most kinyitom, akkor már a belső kijelző is világít. Oda nézza. Elég menő. Kis könyvecske, kis notes gyakorlatilag, amit belül van, és soha nem lesz ennyire tiszta, mint amilyen tiszta most. Úgyhogy a belsejét azt majd elkezdem tapizni. Nézzük meg kívül. Erre. Oké. Nyelvet válasszunk. Kiválasztom mondjuk az angolt. Oké. Manuálisan összeállítom. Nagyon tetszik, nagyon kis kényelmes, amúgy tök jó kis kijelzője van. Én meg vagyok vele elégedve. Service Provider Setup. Első Samsung beállításom, már újra kell indítani. Nagyon prémium érzete van, és maga a nyitás, zárás is. Ez az egész összecsapódás nagyon jól hangzik. Meg vagyok elégedve. Na most eddig a kinyitható telefonoknál ezt a formátumot szokhattuk meg, ami gyakorlatilag a Samsung Galaxy Z Fold Ultra, ami egy ilyen kocka design. Ez az Oppo-tól a Find N6, aminek az egyik legjobb az ilyen vágata, tehát itt van, használom fél éve, és még semmi nem látszik rajta, vagy hát látszik, de amikor elhúzom az ujjamat, kb. Semmit nem érzel rajta. És ez az egyik legvékonyabb ilyen kinyitható telefon, de hogyha emellé odarakom ezt a telefont, látjátok, hogy egy ilyen tradicionális kinyitható telefonhoz képest jóval kockább az iPhone Samsung Galaxy Z Fold, és teljesen más dimenzióban gondolkozunk itt most. Szerintem kényelmes, egy kézzel elérem a sarkát is, teljesen rendben van. Nézzük meg, hogy akkor hogy is állunk. Oké, nem akarok mobilhálózatot csatlakoztatni. Tehát, ahogy látjátok, ezen a telefonon 2 darab kamera van. Mind a 2 50 megapixeles kamera, és gyakorlatilag nincsen benne telefotó. Van egy széles, meg van egy ultra széles. És gyakorlatilag így, ez a 2 kamerával kell dolgozni. Az ultra esetében nyilván kapunk még egy kamerát, itt ez nincsen meg, van rajta a vaku, semmilyen fajta olyan lidar szenzor nincsen rajta, mint amit megszokhattunk mondjuk az iPhone Pro-k esetében, de szerintem ennek a telefonnak nem is az a lényege, hogy teljes mértékben professzionális fényképeket csinálja vele, hanem inkább az, hogy tartalmat fogyasszunk. Oké, szóval most így a setupon megyek végig, és be kellett pötyögnöm a jelszavaimat, be kellett pötyögni mindent, egy kézzel csináltam, és nagyon kényelmes, hogy gyakorlatilag mindent elérek az ujjammal, ez nagyon meglepő, még itt a telefonnak a tetejét is tök kényelmesen el tudom érni egy kézzel, ami egy iPhone 17 Pro Max felhasználónak eléggé furcsa. Samsungos alkalmazások, nem tudom, hogy ezekre szeretném-e, vagy nem szeretném, mindent elfogadok, és az első Samsungos élményem elkezdődött. Íme a telefon, így nézünk ki,
bent vagyunk a rendszerbe, ezt így kinyitom, wow, oké. Ez elég menő. Nyilván 120 Hz-es kijelző bent, 120 Hz-es kijelző kívül. Ebben a telefonban egy Snapdragon Gen 8 Elite 5 található. Jól mondtam? Megnézem pontosan. Snapdragon 8 Elite Gen 5 a Galaxy-nak található, tehát biztos vagyok benne, hogy teljesítményen nem lesz semmilyen fajta probléma. Ez olyan, mint egy ilyen kis e-reader, komolyan mondom nektek. Nézzünk rajta egyből tartalmat, sign in, nézzünk valami híreket, mondjuk sport. Ó, hát ez nagyon kényelmes. Ez nagyon kényelmes így. És én nem akarom ekkorában látni, így tudom használni szélesen. Most belépünk ide szépen, hogyan kell? Új lenyomattal? Nem új lenyomattal, arca, oké. És hol a Chrome? Eltűnt a Chrome. Én nagyon új vagyok, oké. És tudom így nézni? Igen. Tehát akár így is tudok netezni rajta, hogyha így egy kicsit szélesebben szeretném a dolgokat, vagy akár így is tudom használni. Érdekes ez a méret nagyon, tehát hogy úgy pont látsz benne valamit, de annyira azért mégsem. Majd, hogyha a social médiát kipróbálom, biztos nagyon érdekes lesz, mert azt tudom, hogy vannak fekete sávok a social media tartalom mellett, mert ez nem a 16:9-es, hanem az a 4x6-os, 4x6, igen, 4x6-os kijelzőméret, nem a 16:9-es, de ettől függetlenül azt kell, hogy mondjam, teljesen rendben van. Nézzük meg a kamerát. Milyen a kamerája? És csinálunk egy selfie-t. Belső kamera az 10 megapixeles. És látjátok, itt van a kamera, tehát, hogy itt közelebb hozom, itt látjátok, itt van egy beépített kamera, ami nem rejtett kamera, hanem az ott van, de kb. Alig lehet észrevenni. Ha felmegyünk valami világosabb háttérre, akkor látjátok, tehát itt a kamera. Illetve, hogyha szeretnék selfiezni, vagy mondjuk csinálni egy normál fényképet, és a hátsó kijelzőn akarom a preview-t, oda nézze. Most kilépett. Szuper, és így most ez a kamerán nem látszik semmi, meg tudom fogni. Érdekes lesz, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá. Egyelőre egy első tapintásra azt kell, hogy mondjam, hogy ez nagyon jó. És ugye azért érdekes, mert az iPhone Ultra is pontosan ugyanebben a dimenzióban fog érkezni. És ugye még egyszer megmutatom nektek egy tradicionális telefonhoz képest, vagy ilyen kihajtható telefonhoz képest, teljesen más dimenzióról beszélünk. Tehát így néznek ki egymás mellett kinyitva, látjátok, jóval szélesebb, vagy pedig jóval magasabb. Tehát igazából én ezt a méretet favorizálom, hogyha kinyitottam a telefont. Ez multitaskingre jobb, hogyha két függőleges alkalmazást akarsz egymás mellett futtatni. Ez viszont, hogyha mondjuk videós tartalmakat akarok nézni, tegyük fel, most itt benyomunk egy videós tartalmat, nem tudom, hogy hogyan kell bekapcsolni. Fel kell húzni. Igen. Arc. Oké. És akkor nézzük meg a YouTube-ot. Van valahol YouTube? YouTube nincsen letöltve, de itt van YouTube. Szuper. Oké, elfogadom. Allow. Igen. És azt mondja, hogy felmegyünk mondjuk Apple Pie, keresés. Ebben a videóban. Wow. Tehát azért jóval nagyobb a tartalom, ahogy látjátok, ekkora tartalomban. Ha ugyanezt a videót megnyitom mondjuk egy iPhone 17 Pro Max-on, akkor látni fogjátok a különbséget, hogy mennyivel többet látok. Íme a különbség. Tehát jóval nagyobb a tartalom. Ez eléggé menő, és meg akarom zoomolni. Tessék. Na jó, így el lehet nézegetni ezt a kis jóképű manyus nyugodtan. És ha összecsukom, folytatja? Vagy meg kell nyomnom a gombot, felhúzni. Nem tudom, mit csinálok. Ne haragudjatok, nem értek a Samsunghoz, úgyhogy pontosan ezért lesz nagyon jó kis tapasztalat ez számomra, hogy megnézzük az Apple-nek a versenytársát, hogy milyen az operációs rendszer, mit lehet róla tudni. Első megtekintésre azt mondom, hogy nagyon-nagyon prémium a design, nagyon menő, nekem nagyon tetszik ez a forma, tehát szerintem elképesztően jó ez a karakter, és tök elfér így a kezembe, és teljesen hozzá tudok szokni, így első benyomás alapján, és ez lesz valószínűleg majd az iPhone Ultra is, tehát hogy ilyen méretben lesz, mint egy ilyen kis útlevél gyakorlatilag, vagy egy kis könyvecske, kis noteszkönyv, amit kinyitsz,
tudsz bele írkálni. Van itt ilyen kis jegyzet, ahol lehet írkálni. Nem is tudom, milyen alkalmazások vannak itt, mondjuk Creative Studio, mi ez a Creative Studio? Oké. Úristen, nem érdekel. Notes, itt van. Notes, get started. Not now. Új jegyzet, oké. És már írunk is. Szuper. Nem tudom. Most első használatra azt tudom mondani nektek, hogy eléggé hozzá tudnék szokni. Az, hogy nem lehet így megállítani, és nincsen semmilyen szoftveres módja annak, hogy félkijelző legyen. Tegyük fel, hogyha mondjuk szeretnék nézni egy videót, ugye itt a YouTube-ot néztem, és mondjuk így félbe akarom rakni, akkor nem rakja félbe. Tehát így félbe vág engem. Amíg mondjuk egy ilyen Oppo esetében, hogyha megy a videó, most le van merülve sajnos, de hogyha megy a videó, bedugom nektek, megmutatom. Az Apollo Flux Pro-val, 240 wattos kábellel, pikpak fel tudom tölteni ezt a telefont. Szóval amíg ez itt előkészül, ugye a lényeg, hogyha azt így félbehajtom, akkor a felén látom a tartalmat, a másik felén meg vannak gombok, amivel tudom irányítani. De hát egyelőre ez nekem eléggé bejön. Bár itt is nehéz eset, mert tetszik. Szép a kijelző. Nyomjunk be valami OLED-et. Ó, nagyon szép. Nagyon szép a belső kijelző. Úristen, ez nagyon-nagyon szép. Az már most látom, hogy nagyon zavar iPhone felhasználóként, hogyha hozzáérek a kijelzőhöz, akkor nem kapcsol be. Vagy bekapcsol? Ez csak én vagyok a buta. Itt van a külső kijelzőn is. Picike, de tök elég. Nagyon-nagyon szép. Hangra? Milyen hangra? Igen, az, amitől féltem, bal oldalon van a hang, és jobb oldalon nem hallok semmit. Hogyha így fogom a tartalmat, így sokkal jobb, így sztereóban hallom az egészet, mert ugye itt van a hangszóró, meg itt van a hangszóró. De hogyha így vízszintesen fogom a készüléket, akkor csak bal oldalt hallok hangot. Ettől függetlenül nem annyira rossz a hang. Hogyha össze van csukva, akkor nyilván lehet hallani. De igen, akkor teljesen rendben van, fent, lent jön a hang, és van egy ilyen kis hangszóró is itt neki. Itt is van egy előlapi kamera, tehát gyakorlatilag 1, 2, 3, 4 darab kamera van ezen a készüléken. USB-C töltő, 2 darab kamera, és belül még egyszer mondom nektek, ami az iPhone Ultrában is lesz. Belül van egy 7,6 colos dinamikus kijelző, kívül pedig van egy 5,5 colos dinamikus AMOLED kijelző. Úgyhogy én ezzel a telefonnal el fogok játszadozni egy picit, és megnézzük, hogy mit tud, mik a tapasztalataim. Egyelőre első benyomás az, hogy nekem nagyon-nagyon tetszik ez a forma, tök kényelmesen elfér a kezembe. Lényeg, ez a kis telefonocska, így első benyomások alapján nekem tetszik. Alig várom, hogy leüljek, olvasgassak rajta egy kicsit, és meglátjuk, hogy mit tud. Úgyhogy kíváncsiak vagytok arra, hogy miként és hogyan működik egy Apple felhasználó kezében egy Samsung Galaxy Z Fold 8, akkor iratkozzatok fel, és egy részletes, kicsit pontosabb, nem ilyen első benyomások videót mindenféleképpen kapni fogtok. Következő videóig vigyázzatok magatokra, én Joe voltam, az Apple Pie-ban. Szevasztok!